Predseda Združenia mostov priateľstva a starosta obce Bátorové Kosihy József Sipos. Őt követte Sipos József, a Hídverő Társulás elnöke, Bátorkeszi polgármestere. A Hídverő napok egyik előhírnöke a Kárpát-medencei magyarság egymásra találásának, együttműködésnek, de segít községeink fejlesztésében és a munkahelyi lehetőségek megteremtésében is. Az Európai Unió fejlődésének egyik meghatározója a vidék, a régió fejlesztése, ezért ebben óriás szerepe lett a Hídverő Társulás településeinek. Ismét lehetőség van tovább ápolni azt a barátságot, amely a felvidékkel köti össze a kis Magyarországnak itteni részét. Nincs még egy olyan ország a világon, amely saját névével határos országban él. A Hídverő napok rendezvénye az elmúlt 13 év alatt bizonyította, hogy lehetőséget tud teremteni a Duna két partján élőknek a közös ünneplésre. Az elmúlt évek gazdag, mély tartalommal megtöltött rendezvényei összekovácsolták a két parton élő települések polgárait, és az összefogás eredményeként a kapcsolatok magasabb szintű formáját is elősegítették. Mutassuk meg, hogy mi nem bántunk meg másokat, nem kérünk mások örökével, de a magunkét azt nem adjuk. Mindig csak magunkét, és soha mások ellen. Ezen gondolatokkal köszönöm az idei Hídverő napok ünnepségének minden résztvevőit, bízva abban, hogy jelenlétükkel tovább erősítjük a határon átnyúló együttműködést és a magyar hitet a szívekben. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Haló, magyar! Neskôr v prievode speváckeho súboru Búzavírák zástupcovia Združenia mostov priateľstva umiestnili na pamätný stĺp stuhy každej obce. Ezután a Búzavirág énekkar kíséretében a Hídverő községek képviselői emlékszalagot kötöttek a kopjafára. Vitt a sors, hív az ősi föld, zászlódja még ma is, piros, fehér, zöld, haló magyar, Kárpát felej, haló magyar, Erdély felej, bármerre itt a sors, hív az ősi föld, véredben megmaradsz, piros, fehér, zöld. Následne sa sprievod presunul do rímskokatolíckeho kostola na ekumenickú bohoslužbu, ktorú celebrovali zástupcovia troch náboženstiev pôsobiacich v našej obci, ktorými sú katolícka, evanjelická a reformovaná, tak ako Gáspár Balla, Miroslav Hargas a reformovaný biskup Ladislav Fazekas. Ezután a menet a katolikus templomban vonult, ökumenikus istentiszteletre, ahol községünkben jelenlévő felekezet, a katolikus, evangélikus és református egyház képviselői, úgy mint Balla Gáspár, Miroslav Hargas és Fazekas László református püspök tartottak istentiszteletet. Vyzdvihli, že v dnešnom svete je dôležitá súdržnosť, dosiahnutie spoločných cieľov a viera v Boha. Hangsúlyozták, hogy a mai világban fontos az összefogás, a közös célok elérése és az Istenbe vetett hit. A Hídverő napok keretében azért jöttünk össze, hogy folytassuk az elmúlt évben már megkezdett közös ima összejöveteleinket. Vážení hostia, ktorí sú dnes zhromaždenie z príležitosti dnešnej slávnostnej bohoslužby, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal. Vyšli sme sa preto, aby sme pokračovali už v začatej viere. Dôstojný brat biskup, dnešný brat Oltárny súťaž, tomu sú
bratia, vážení predstavitelia štátnej správy, milí bratia a sestry v Kristu Ježiši, vážení hostia a domáci viery. Chcem vás osloviť a predovšetkým upriamiť túto našu dnešnú duchovnú príležitosť, ktorá sa súčasne spája aj s prirodzenou radosťou, ktorú v živote prežívame, tým biblickým slovom, ktoré nachádzame napísané v liste apoštola Pavla Kolosenským, v kapitole 4, kde v 5. verši čítame tieto vzácne slova. Počínajte si múdro voči všetkým a využívajte čas. Vaše slovo nech je vždy láskavé a múdro povedané, aby ste vedeli, ako treba každému odpovedať. Vážené ekumenické spoločenstvo, milí bratia a sestry v Kristu Ježiši, tieto apoštolské slová som prečítal z ekumenického prekladu tejto Biblie. Sú to slová na preklade, ktorých pracovali ľudia veľmi vzdelaní, ale svojím spôsobom aj múdri, že nám to Božie slovo pretlmočili tak, aby sme ho v každom spoločenstve mohli nielen príjmať, ale mohli mu aj skutočne dobre rozumieť a do života ho vnášať. My by sme sa mohli v túto chvíľu opýtať, a čo to je múdrosť? Ale nedostali by sme skutočnú odpoveď, ktorá by vystihla plnosť múdrosti, hodnotu múdrosti. A múdrosť, keď zalistujeme v tej Božej knihe, prichádza z pravdy. Môžeme sa skutočne dopracovať k tomu požehnanému využívaniu času, čo my tu prítomní v našej nasledujúce dokazujeme aj ekumenickým snažením, ekumenickým spoločenstvom, kde nepoukazujeme na to, čo nás rozdeľuje, ale vždy objavujeme a hľadáme to, čo nás tu všetkých spája. Veď jeden je muž a jedna je žena. A ako krásne a požehnane môžu žiť, tak môžeme žiť aj my, ktorí spievame na našich službách Božích nedeľu čo nedeľu, napriek rozličnosti jazykov, jednotu viery, aby si nás Bože zhromaždil. Takto múdro si počíname. A nech Pán Boh toto naše počínanie aj cez túto požehnanú príležitosť tohto stretnutia sám potvrdí. Amen. Ünneplő keresztény közösség, kedves testvéreim, föltettem magunknak a kérdést, hogy miért is kell és miért is jó az ökumenikus istentisztelet. Így fogalmaztam meg, azért, mert ekkor tudjuk igazán beteljesíteni azt, amit Isten rám bízott. Hogy együtt, közösen, egy akarattal együtt és könyörgéseket tartunk. A 14. hitverő napok alkalmával